A hype van, itt nincs idás, és indulhat is a crash futás. Még a címe is az, hogy it's about pak. Wow! Kevesebb, mint egy hét van hátra. Na de. Hello egyébként. Tovább a crash. Tovább a crash. Mint jó magyar állampolgár. Tovább. És talán a legnehezebb pályán, nézzünk elébe. Pályának nézzük elébe. Toxic Tunnels. Crash 4. Toxic Tunnels 4. Boxes. 13 perces a guide. Miután hosszú, nehéz. Igen. De legnehezebbet azt fogja okozni, nem is az, hogy nehéz, nem azt fogja okozni a legnehézséget, hanem az, hogy egyszerre nehéz és hosszú. Mert ahol még egyszer valami rövid és nehéz, vagy hosszú és könnyű, az úgy tök elviselhető. Amikor egyszerre valami nehéz és na hát akkor jó a háború, akkor vannak a háborúk. Possibly the longest and maybe the hardest level out of all of them. This level does have the gem gauntlet, which means we need all Gem gauntlet, including the red gem from Insanity. Longest and maybe the hardest level out of all of them. This level does have the gem gauntlet, which means we need all 4 of the color gems, including the red gem from Insanity Peak, the green gem from Hit the Road, the blue gem from Dragon On, and the yellow gem from Run It Bayou. Right at the very beginning, don't forget the 4 crates that are right behind us, as in all my videos, I will show you at almost every checkpoint how many crates I have, so that you can follow along knowing you have everything and not having to worry until the end of the level to see if you have everything. After these TNT blow up, I'm going to have 28 out of the 273. This level also includes what I believe to be the hardest bonus level of the game, but luckily we can die in those as many times as we need. As always, to get all the gems, we will need 80% of the Wumpa Fruit, which for this level is very difficult. Make sure you're not losing Wumpa Fruit that you should be getting easily. You'll also need all of the crates, which I obviously show you. The hidden gem is at the end. Na, 40-nek kell lennie. Checkpointnál. Aztán pedig jön a gem gauntlet. Tehát ja, az nehéz lesz. Sőt, az egész pálya nehéz lesz. Nem is lesz meg elsőre valószínűleg nehézsége és hosszúsága kombinációja miatt. De nem gond. Nem így lehet, hogy gond lesz, de majd meglátjuk. Legalább ezzel talán a legnehezebb, vagy második legnehezebb pályát el tudnám. És akkor még 3 pálya maradna. És abban egy nem is olyan nehéz. Na nézzük, 40-40. And die under 3 times to get that last gem, 0 times to get the perfect relic. If you have all those colored gems, this secret room will open up and you will enter with 40 out of 273. There's a lot of boxes in here and a lot of Wumpa fruit to grab, so we're going to try our best to grab most of it. Additionally, you have to do this entire section from beginning to end without dying, as there are no checkpoints until you come out of this completely. Go into the green gem gauntlet. Jó, 53-mal megyünk a Green Gem Gauntlet-re. Fú, na nézzük. Most sütöttem pancsintát, megettem meg, úgyhogy tele vagyok, úgyhogy ezzel nem lesz annak, hogy éhes leszek. Azt mondja, hogy csel vagy a pumpára, hogy nagyon oda kell figyelni, mert hogy ez egy nehezebb a pumpa részéről is. Én meg hát hiszek neki, úgyhogy jó odafigyelek a pumpára.
Jó, addig jók vagyunk. 53 Izgulok. crates. Also, if you die multiple times while trying this, you will be granted masks, which will make it easier, but I'll be making sure to show you it exactly as if you didn't have any masks that you weren't supposed to. For this first green gauntlet room, it's honestly pretty easy. If you're struggling with this, you're going to really struggle with some of the later ones, so keep that in mind. For this, we want to slide under, go left, land on the ledge, and then slide again, and then grab the extra box up and to the left. I will also try to bounce on the boxes that have. Wow. Azt mondja, hogy ez a legkönnyebb. Ez a legkönnyebb. Gyerekek. Itt az egy darabig szerintem. De nem baj, mert ugye már, hogyha itt meghalunk, akkor utána már ugye tudunk menni, úgy tudni egy guide-ot, nem kell nézni. Úgyhogy ez jó lesz. 7, 6, 7, jó, megvan. Multiple hits to get as many fruit as possible from them just to be safe. I do end up with over 100 extra than I need to, but it's always better to be safe than sorry when it comes to getting these gems. Jó. Once you're in this position, you can use these boxes to jump up, or you can just blow them up and then slide, double jump your way up. It doesn't really matter what you 81. Ó, ember. Nekem nagyon halk a játékban, nektek meg lehet, hogy nagyon hangos lesz mindig. Jó. Ez komoly volt. Ez még csak az eleje. you do with those nitro crates, but as you enter the red gauntlet, you should have at least you should have exactly 81 crates. Here you will have your first mask, which is pretty useful. We're going to try our best to hold on to it as there is a very tricky jump that is coming up. Also, if you're really struggling, you can just slide into this TNT to blow it up and burn your mask. I probably would not recommend it though. For here, you do have to do the wall jump immediately after it comes up and then double jump over the nitro. Here... Csúna, várjál. Gyerekek, ez nagyon nehéz. Jó, nem szabad még rá, nem. Ma. Nem patkány, jó, szép. Szép. There are a lot of boxes, so there's going to be one if you're coming into the screen on the right-hand side, one near the end of the rail on the left side, and then one above the end of the rail, kind of above the doors. So make sure we grab all of those boxes before exiting out towards the yellow gauntlet. There's also a wall run, which is very specific on the timing to exit this area, and you'll want 96 crates as you leave this area. Watch out for these electricity bugs as well. Jó. Fú. Ne! Na, az baj, mert nincsen maszkom. És mint a csávó, hogy ellenes... hogy így a pontig, ahol... elég szép az ugrás. Trükkös. Ez baj, nincs. Vagy ez az trükkös, vagy...
Hű. Jó. Na és így van csomó. Hű. Hát hány ízés drága kő van? Sok. This yellow gauntlet is what I believe is the hardest one, Na, in ez my még nehezebb, opinion. de jó. There's a very specific jump we'll need to do, and there's a double jump we'll need to do that I believe is a little bit luck. You can definitely get good at timing it, but I just never found myself too consistent with it. You will have to slide across this. You'll have to spin the rat into the nitro, but just watch out. Don't get too close to that nitro so you don't take any damage. Here, what we'll need to do is swing, and then go here, watch out for the enemies. And then for this TNT coming up, you want to slide, double jump into it, and then just allow yourself to be picked up by the swing, and then it shouldn't damage you this way. This section right here is what I believe is the hardest and where I've personally lost the most lives during this gauntlet. What I want to do is spin away the bottom crate to start the TNT, jump on the platform behind me, and then double jump over to get inside. To get outside after getting all the crates, you just have to really time your jump. It is pretty tricky, and you have to make sure you do a small jump. So just press the jump and do not hold it. And if you time it perfectly, you should get through. Hű. Gyerekek, azt hiszem, hogy most fogunk meghalni először, és utána meg lehet előre az egészet. Ja, ezért nehéz ez. És maszkunk sincs meg. Ez meg a legnagyobb probléma egyébként. Talán, hogy egy maszkom. Na! Gratulálok, hülye gyerek. Ezt kezdhetjük előre. És ezt minden is akarom egyébként, csak mondom. Én tudom, az invertárból is meg lehet falni igazán színű, de drága, és ezt úgy sűrűt játszanak ezen, és sok rész nincs drága, sem, szóval így kb. Majdnem. Előzőkezem az egészet, vagy csak a drága, és ez sokat nem számít szerintem. Most ki kell így kerülni, meg legyen a zumpán. Sok is vagyunk. 40 per 40, vagy hát annyinak kell lennie, 40. Nem már! Ó, te! Milyen hülye vagyok. Hű. Valaki odaírt a kommentekbe. Kell szüneteket tartanod. Hogyha folyton halsz meg 1 órán keresztül, akkor legyen egy 10 perces szüneted. Hogy az agyadat kikapcsolj. Valószínűleg hallgatunk a csávóra, és óránként fogjuk született tartani. Igen, és azért mondtam, hogy óránként, mert tisztában volt, ez nem fogjuk kapcsolni. Elsőre, most nem tudom, hogy hozzá, elsőre se. Sétálni rossz a sztori, szerintem. És több órán keresztül fogjuk megcsinálni. Mert ez brutális.
Ez szerintem nehezebb, mint a Crash-nél, így leereszkedni, amikor véletlenül is már belekezdtünk, akkor Crash-nél így lesz az utolsó. Négy színes kövünk van. És szerintem a Joe vagy az utcsó előtt így csináltuk. Akkor valószínűleg nem volt annyira közel a vége. I guess. Utána nem szabad majd hibázni, de egyszer ezen túl tudunk halálni, akkor utána nagyon oda kell tenni. Lehet, nem tudom. Dolgozni. Szép volt! Hülye gyerek! Megegyenlek, nem lesztek még Guinness-ig. Szűte. That should bring us into the blue gauntlet with 114 crates, and the blue gauntlet is by far the easiest. All you have to do is jump on top of one of the crate cars on the rail and ride it until the end. At the very end, you will have to double jump off in order to make sure you don't get dumped into the water. The double jump itself is not very difficult at all, and if you want to be super safe... Ja, és az utcsóhoz kell mesélni. Úgyhogy igen, hát az utcsó előtt ilyen ható meg, de az utcsóhoz meg többes nem, úgyhogy mutatjuk, hogy az utcsónak hatunk meg. Jó, most figyelj. Próbálkozunk, aztán egyszer majd összejön. Utána összejön az összes a színes gauntlet összejön, majd utána jön kezdődik az izgulás. Akkor egy ilyen érzésem. Utána nagyon jó lenne, hogyha nem halnék meg egyszer sem, utána megvan már egyszer a gauntletbe. Baj, hogy nem garantálom a színek, hogy halni gauntletben. Fájnak, hogy borultam meg a gauntletben, ez a mindig észrevelik. De a szentszép csak az angészben, nem csak az angészben. De ebből itt van két, hogy valami örökkel, hogy valahogy simán. Meg idegesítőbb megint csak az, hogy újra kell csinálni. Akkor utána újra viszonyáltak oda a várunk, hogy nem kell szeretni minden és nem szeretnék valami. Ja. Let's go! Let's go! See? Jaj, kedvenc. Mindig visszamegyünk majd oda. Nem visszabírok. Úgyis remélem. Jó. És ennek fogunk egy maszkot kapni az elején. Ez kell is. Ez a maszk. Mert ez nagyon nehéz fektetni. De nagyon is kellhet a maszk. Nem csak kellene is. Volt valószínű. Nice. Hogy van meg egy ilyen, hogy itt eleve kell lenni az a szélén, amikor itt van, jó? Sajnálom, hogy megint elvesztettem a maszkom. Nem marad csak annyi lesz így csinálni. De hát, így. Tulajdonképpen elvesztettem sajnos. Várjuk még egyet.
Na, tényleg előzőleg meghaltunk. Ez a bajom, hogy... Mi masz? És ez baj. Jó. Nice. Na és ez az ugrás szerintem, amiről a csávon beszélt. Hát, hogy ez nem visszafele. És azt mondtam, hogy fogom megütni. Azt kell. Tuk! What's up? Nice. Nice, 114. Jó sütjön ez a rész. In order to make sure you don't get dunked into the water. The double jump itself is not very difficult at all, and if you want to be super safe, you can slide off the minecart, which will give you a little bit more distance on that double jump. But it really isn't too bad. And at the very end here, we will find our hidden gem. This is the hardest hidden gem in the game, and we still have our 114 out of 273 crates, and we can now continue. És nem lesz maszkom, ez a baj. A többi részre nem lesz. Úristen! Mi lenne akkor, hogy erről nem beszélnénk? Ó, ember! Komoly! If I just stuck with the wombat, this all could have been different. Wombat. This bandicoot is strong, clever, and above all, loyal. Ez nem túlsá volt. Tehát, hogy tényleg ez vagy, mert csak rá kell ugrani a Minecraft-ra, és őket izgultam. Jó, most megtapasztaltuk az egész grafikújat. Legalább. Meg van tapasztalva az egész grafikút, úgyhogy a videó nélkül kell próbálkozni, aztán egyszer csak össze fog jönni majd. Reméljük. Hogy ebben az időben. Tehát, hogyha ebben az időben Spider-Man szerintem már csak 3. Tehát én az abból egyet tudnánk megszólni 1,5 óra alatt szerintem. Akkor ezt mondom. Maradna egy 2 hét. Tehát még hogyha most ez esetleg csodával oda egy óra múlva mondjuk összejönne. De is a maxra, nem csak az összejönne, hanem az embertát. Természetesen akkor az lenne a lépés, hogy haladnánk Fortnite-esbe. Ezt talán még mindenképp befejezem a Fortnite-en. És akkor holnap még egy, és akkor holnap pedig estendünk. Holnap már reggel, szerdán. Ez így a termény. Jó, jó.
Eddig jó. Nem is itt kezdődnek ők a problémák, tehát ez még nagyjából megy, hanem majd még talán, hát ez is nem vagyok ebbe azért nem vagyok olyan magabiztos, hogy megy, de már a következő az elég nehéz. Utolsóban nem vagyok magabiztos, amiért haláleset mi ezt sikeresen, na ezért mondtam, hogy ebben nem vagyok biztos! Ez nagyon nehéz. Why did you? I have to choose a bandicoot. If I just stuck with the wombat, this all would have been different. Wombats. This bandicoot is strong, clever, and above all, loyal. Jó. Hát azt mondanám, hogy a Drákó útban már van olyan rész, amiben úgy viszonylag biztos tudok lenni. Sehol nem vagyok teljesen, de úgy így, ahogy már. Ugye nem olyan nehéz, csak ugye mivel az ember izgul, ezért kétszer nehezebb lesz. Nagyjából. Mivel hosszú. Mivel utána még van egy egész pálya, tehát hogyha ennyi lenne a pálya, hogy ezt megcsinálom, akkor nem tudom egész. De mivel még ezután van egy fél pálya nagyjából. Fél-három vagy egy ember, ez úgy jó. Hát, hogy ez még így van a vég. Ez a pályának nagyon is az elején. Jó. Keresem. Ez közel volt mondjuk, de megvan. És innentől jön a nehéz. A legtöbb vannak ebben nehéz a dolgunk. Ez a kocsis rész az nagyon nehéz. Számomra. Na! Bakker! Annyira éreztem. Én nem fogok feszíteni maszkot. Egyszer. Na tess. Ez nagyon nehéz. Ez nagyon nehéz. Elképesztő, hihetetlenül nehéz. If I just stuck with the wombat, this all would have been different. Wombats. This bandicoot is strong, clever, and above all, loyal. Lepattan.
És amúgy direkt csinálták, hogy azt, hogy ugye nem csak hidengem van itt. Csak egy plusz, hogy hidengem is itt van, hanem csomódott. Nem, hogy TNT-vel próbált előttek az egészet, hogy minden robbantani, direkt még rakott dobozok. Oké? De nyomtam fölfele az apukádnak a fülét! Most lopnjelek. Állítok az igazi életmények lopnjára. Majd egy drága. Ez nincs az, hogy azt mondja Rick Cortex, hogy a leglojálisabb. És aztán első alkalommal elszokni és elszakítani. Azt lojális, hogy be van zárva, az két külön dolog. És bezárom a videót. Jó? Állítom, hogy vissza kell mennem be a videóba. És érted, és ez a fel a guide-nek, tehát hogyha ez a színes drága, és tudsz össze, akkor felénél. Nagyjából a pályán. Felé. Csak mondom. Szóval nézd csak meg. Hogy eddig időben biztos fenn maga a pályának, nem, mert ugye igen, érted, mire gondoltad, hogy felénél vagy guide-nek. Akkor, hogyha nem sajnos például, még egyszer ugyanúgy, akkor úgy csak olyan nehéz ügyesek, akkor nehéz kapás minden. De nehéz kapás, akkor nehéz minden, úgyhogy igen, ennyire vállalkoztam azzal, hogy ezt csinálom tövileg, de hát ezt csinálom tövileg, úgyhogy tegnap belekezdtem, folytam. Akkor tegnap belekezdtem ebben a kortexesbe, akkor magam folytatom ezt, mondjuk kortexesbe. Tehát szünetként majd egy kicsit váltom a kortexesre, vagy valami. Na, ez hogy pont tudom, igen. Jó. Ide nehéz ez.
Még akkor is, ha nem olyan hosszú ezek a rész, az hosszú ezek a rész. Csak hogy így más játékokhoz képest, hogy biztos, hogy olyan hosszúak, magához a játékhoz képest hosszúak. De ne, szíves már. És mostantól jön a nagy szenvedés. Na. Why are you this hard? Ez az. Van itt egy üreset, rá kell ugrani. Menni vele, amíg meg nem áll, és anyád! Nem viszem el! Fasz! Ez gomoly! Beszarok, és szétfosom magamat. Szét. Bizony. Oh, ember. How do we take us serious? Why did you? I have to choose a bandicoot. If I just stuck with the wombat, this all would have been different. Wombat. Aj, ennél rosszabb módon meg se lehetett volna halni, érted, hogy véletlenül nem rögtön azért, hogy Aj. Úgy ebből is tanultunk. I guess. Rákosoló vagy hogy. Jó. I will cry for you. I am to fight think you. Do. You. Lehet utána bírtam valahogy, nem tudtáztatok én így. Így is elég nézni, fájni kell nekem nézni utána. De most jól lesz az úgy meg. Közel volt.
Hű, te somsz. Hú. Hú. Ezért már jutott. Hú. Jó. Jó. Várjál. Ez problémát jelenthet egyébként. Mert itt most nincsen védekezés. Tuk. Szép. Mennyit vagyunk, csak az a baj, most nincsen maszkunk. That's the problem. Na. Nem tudom, hogy lehet találni, vagy nem. Hallok, de vagyok szarolni. És tesó, ezt most tudtam ki. Hány millió év kellett ez? Hú, nézzük a guide-et. And we can now continue forward. Hopefully you carried your mask with you just in case, as you definitely want to make it towards the next checkpoint. Here there are a couple of boxes, and make sure we take out both of those rats, but otherwise this section should be pretty straightforward until the next checkpoint. Just make sure you are timing your jumps adequately. Na, azt ott szeret felvesem. Ok. Ok. 121-en vagyunk a kövi checkpointra, nézzük. 1, 2, 3, 4, 5. Jó, eddig jó. Tű! 121 crates at this checkpoint, and another couple of series of decently easy jumps in my opinion. Just make sure you are triggering the TNT when possible. I do like to double jump over the electricity instead of sliding under it. I found personally I was more consistent with it. There are a couple of hidden crates here, and there is also a golden Wumpa fruit to the left, which we'll grab just to make sure we have enough Wumpa fruit by the end of our run, and then we can work our way back, watching out for the rat and all of the other enemies in the way. Unfortunately, I did get hit by the rat, but I should have double jumped and went a little... 835 kövi checkpoint. Jól várok még egy kört. Nehogy azon múljon. Jó. Bizony eddig meg vagyunk dobozokkal.
At this checkpoint, 135 out of 273, and just spin away the electricity bug by timing it. Make sure to grab this crate and then just ride the platform. You do have to be a little specific here, but it isn't too hard. This part's probably the easiest part of the level. Ez volt. Ember. 142. Megállok. Ne, kitörtem az izét vele. Az baj. Should be at 142 in the crates as soon as we reach this checkpoint, and then we can go to the bonus level. This bonus level is particularly hard in my opinion, but it has to be pretty specific in terms of how you approach it. Additionally, there are a lot of golden welcome. That you can easily burn if you're not careful, so we're going to try our best to grab all of them when we can. For example, here you can go back to grab that golden wumpa fruit that I skipped. In case you have a lot less than me, this is definitely a good strategy. Here at the end, you also want to make sure that you grab the golden wumpa fruit, just in case. And then we can clear out all the TNT, and we can work our way back through the level now that we've cleared the nitro, and eventually work our way to the end again with 44 out of 44 to get to, I believe, 186. Okay, make it yours. Az a baj, hogy itt én erről csak egyet vettem. Yeah. Ja, de itt nem lesz. Jó, az megvan elsőre. 6 out of 273. Ez itt a haverunk lesz. This section coming up, I think, is pretty easy, but there are a lot of crates that are just kind of hidden right off of camera. Like, for example, up and to the left of where we enter. Jó, akkor azt szedjük. Itt, aztán megadtam ugyanígy nem patkányos, köszönjük őre. There's a couple hanging out above the rail, and there's a couple hanging out kind of everywhere. So we're going to make sure to grab all of them just to, be at 100%, but they aren't necessarily hard. They're just a little out of your regular camera view. Jó. Ez itt vagy egy csávó azért, ellenőrzésképp. Jó.
Itt várjál, eljutunk idáig. Jaj, de megijedtem. Nagyon beszálltam. Jó. Nincsen maszkom, és félek nagyon. Jó. Na. Jó. Miért vesztettem ott el azt a maszkót? Mennyivel könnyebben lehet, most lenne maszkom is magabiztos lehetnék. Jó. Ó. What must I do to prove myself? Mother's name, Sharon. Childhood pet, frog with googly eyes. Favorite food, buttered noodles. Butter on the side. Pedrio, change the password. What must I do to prove myself? Mother's name, Sharon. At this checkpoint, we were at 225 out of 273, and I actually believe this could be one of the harder checkpoints if you're not careful. It is pretty short and sweet, and there aren't many dangerous jumps. However, it is just pretty easy to make a mistake, and if you make a small mistake in this section, the chances of you falling off the level are very high. Additionally, there was a flashback tape right there if you were at 0 deaths. Unfortunately, this run is edited, so I do not have 0 deaths. I will come back to that one day. Now, at the end here, we're just going to go through, make sure to spin away the bats, time these platforms, and you should be pretty good to go. At the end, there will be 4 crates, as well as the nitro box to grab any of the nitro boxes we may have missed, which I missed quite a few. Obviously, you don't want to be grabbing nitro boxes. That's usually not a good thing. And you should have a mask with you just in case if you made a couple of mistakes or if you brought it forward with you from an earlier section of the map. Hú, a vége nagyon nehéz a pályának az a baj. Otherwise, you should work your way through the level, and congratulations, you have now completed what I believe is the hardest level in the game to get all of the crates in. Na. My diary! This brute's been snooping. Ne! Úristen, mi volt ez a halál? Nem hiszem el! Ó, nem áll! Nem hiszem el. Ó, tesó!
Aj. És nem volt, hogy az lesz az egyetlen halálom. És de... Ember! Ó, de közel voltam, hogy lezárjam ezt a pályát. Ó, de közel. Aj. Jaj. Nem hiszem el, srácok. Majdnem meg volt egy órán belül. Oh. Az egy kis hiba, az a kis, ilyen kis parányi, kis félrelépés. Ez szomorú. És most ugyanezt invertáltba kéne megcsinálnom, csak ott nem kéne meghalnom. Majdnem láttak egy influencert. Majdnem. Majdben benne van az, hogy majd lesz, de az is, hogy nem. Tényleg nem. Haló, még van a YouTube-on majd. Nem már! Ez baj, hogyha baj van a YouTube-on, mert akkor nem tudok rákeresni arra, hogy... Most már. Nem hiszem el. Milyen közel voltam, pedig milyen közel. Hű. Most saját meg ugyanezt meg. Csak invertáltba, pixeles grafikával. És általában pál nélkül most már tényleg. Jó, hát biztosan az, hogy egyszer úgymond már sikerült halál nélkül, tehát hogy ez a végén az a kis félrebiccelés, az már én szerint számolom úgy halálnak, vagy halál nyilván, tehát hogy nem csak nem azért, mert hogy skill, tehát hogy olyan beragadt a karakterem, és sajnos belehasalt a semmibe. Sajna bajna. Bár nektek nem sajnos, mert akkor rövid élőt kaptatok volna eléggé, amúgy most jövök rá. Ahhoz képest, hogy akkor egy óra, még egy fél óra lett volna kilinni. Invertáltat, tehát akkor rövid élőt kapott volna az ember is, úgyhogy végül is nektek volt. Jaj, másikra nem invertált. Nekem annyira nem jó. De ezzel meg... Nem tudok mit közön. Elbénáztam, kellett nekem. Elbénázni igazából. Ez a helyzet, hogyha nem bénázom el, várjátok egy pillanat. Nem bénázom el, akkor megvan. És ez jó lett volna. De hát elbénáztam. Nézve, hogy azt jól el lehet bénázni. Ugye? Így jártam, I guess. Ami ugye ezt ugyanúgy meg kéne csinálnom, csak ugye, hogyha már lenne az inszínű, akkor lehetne azt is, hogy akárhányszor meghalok, csak hogy nem visszajövök gyorsan 60 éve. Csak hát ezt így most nem.
Na, sokáig itt leszünk, most újra meg kell csinálni. Az a baj. Itt leszünk egy jó darabig. Ennyi. Why did you? I have to choose a bandicoot. If I just stuck with the wombat, this all would have been different. Wombats. This bandicoot is strong, clever, and above all, loyal. Ez komoly volt. Tehát, hogy itt a 40-esig nem valami nagy bonyolult a dolog, de utána meg ott bent nagyon bonyolult, és utána meg kint is bonyolult, tehát, hogy pedig közel voltunk. Az utána legnagyobb pályát letudjuk. Attól még ugye legnagyobb egyébként egy oké pályát, egy jó pályáról beszélni, csak nézd. Amúgy nem rossz pálya, szó se róla, csak nehéz. Várj be egy pillanatot. Na. Wow. Miért nem tudtad megcsinálni? Rombor. Nem. Ó, te már be is meghalok. Me and my monkey. Monkey doesn't wear any pants. Monkey is the Ennek adunk még egy próbát, aztán ezen kívül adunk még egy próbát neki, és aztán, hogyha nem lesz meg összeisjön, akkor nem lezárom itt az élőt, mert igazából láthatjátok egy teljes végnyomás belőlem, végigítést. És akkor élőn kívül csinálom. Ha kövé élőre sikerül, akkor sikerül megcsinálni, hogyha nem, akkor nem. És a kövé élőben, amit még szerintem, hogyha lesz kedvem, akkor ma lesz, akkor a Cortex-es pályában még haladunk, bár szerintem az egy rövidebb idő lesz már, csak azért is, mert ha össze is jön, akkor sem olyan hosszú az a Cortex-es azért. Amint vannak benne dobozok, de hogy így jár, szóval belőle nitro azért.
Tényleg, az szép lett volna. And above all, loyal. Ezt vagyom. Úgyhogy ja, megszerezzük Cortex és Nyilvasilánál azt a halálos drágakövet. Szóval az invertárnál próbálkozunk az Insane-vel. És igazából legkésőbb én holnap utána tervezem a platot. Mind a PS4, mind a PS5-es verziójának platját. Holnap utánra. És akkor utána még aznap megpróbálom megszerezni esetleg a Fall Guys-t. Meg a... Hát az a baj, hogy a Split Fiction-t este hétvégén tudnám, szerintem, vagy hát megkérdezhetem a kukámat, de ugye ott még így az játékmegosztáson még kis lag is lenne neki, és ő azért alapból a legprofibb. Illetve Bencével még meg lehetne próbálkozni vele. Akkor mikor befejezem, akkor már fogom megverek csináltam, hogy az egész akkor legyen mindenki is a plat. Úgyhogy akkor most a hétvégén fogunk tudni megszeretni a Split Fiction, sajnos. Most azon gondolkozok, hogy Létrefog most lesz jelentő, de csak nem tud le annyira sok félre alatt, de... Tudom, hogy az enyémhez is eljusson. Meglátjuk. Mi? Jó, ez azt hiszem, hogy pont egy jó pillanat arra, hogy abba hagyjuk. De most ezt itt abba hagyjuk. Holnap majd folytatjuk innen. Igazából. Illetve nem ma, hogyha ma még lesz kedvem, akkor ma még Cortex-es pálya, talán befejezése, és akkor holnap egy pálya, holnap után még egy, persze változhat, lehet, hogy holnap sikerül gyorsan lássával is akkor izé. Szóval meglátjuk igazából, hogy gyorsan vagy lassan fog sikerülni például a lássával pálya. Szerepesen, de azt tudja, hogy hosszú cusz lesz, úgyhogy ja. És szerre 8 időn körül egy órán tovább legalább szerintem. Úgyhogy ja, élőn kívül megpróbálom befejezni akkor őt. Toxic Tunnels. Hogy 35/38 lehessen, és akkor ja. 3 pályára utána. Tovább vagyunk nagyobb. Közelíthoz. 160%-hoz, Platinához. Na jó van, úgyhogy innen fogjuk majd folytatni.